Köszöntöm nézőinket! Önök a Tamási Táj című műsorunkat látják, Gulyás Anita vagyok, és már mutatom is képekben mai adásunk tartalmát röviden. A német hagyományok elevenedtek meg a Tamási rendezvénytéren. Jubileumi összejövetelen emlékeztek meg a Tamási szervezet fennállásáról. Lezárult a gyermekeknek szóló 6-fordulós kupasorozat Tamásiban. Nemzetközi erős emberek mérték össze erejüket Fürgeden. A német hagyományok elevenedtek meg azon a fesztiválon, amelyet a Tamási Német Nemzetiségi Önkormányzat hívott életre. Az elképzelés a már több éves hagyománnyal rendelkező rendezvény kapcsán az volt, hogy megmutassák magukat, hagyományaikat és ételeiket az érdeklődők számára. A fesztivál egy közkedvelt sváb ételről, a tungiról kapta a nevét. A Blumenkranz pedagógus kamara kórus is meghívást kapott a Tamási Német Nemzetiségi Önkormányzat hagyományápoló fesztiváljára, ahol sokan öltötték magukra a sváb népviseletet, ezzel is felhívva a figyelmet a hagyományőrzés fontosságára. 7 évvel ezelőtt kezdtük el ezt szervezni, mert azt gondoltuk, hogy a Német Nemzetiség Önkormányzat, hogy ezt a mi kultúránkat, a sváb kultúrát kivisszük az utcára is, Tamásiba, mert egy rendezvényünk volt addig a Svábbán, ami ugye zárt térbe volt, és ott is nagyon sok ember ugye jött, de szerettük volna így a város központjában, hogy nagyon sok ember lássa, hallja. Én Páriból származom, és én még hála Isten részese voltam annak a világnak és annak az életnek, ahol a hagyományokban éltem. És abban az időben még jártunk táncsoportba, volt ének, ez a nemzetiségi élet sokkal aktívabb volt, tehát nagyon sok ember benne volt, mi ez a tungi, ez ételről szól, ami ugye nálunk disznóvágáskor hagyományos, és a magyarok abszolút nem ismerik. Nagyon megosztó, mert valaki nagyon szereti, van, aki nem szereti, és ezt szerettük volna, mert mi is, akik svábok vagyunk is, ez teljesen volt úgy, hogy csak egy évben talán egyszer vagy kétszer főztük, és akkor most így, hogy elkezdtük ezt szervezni, sokan elővették a receptet, vagy hogy így csinálta a nagymamám, és akkor így ez most egy megint előjött, és ugye megkóstolhatják a rokonság, a barátok. A meghívott hagyományápoló csoportoknak köszönhetően ilyenkor megelevenedik a múlt, és előkerülnek azok a dalok és táncok, amit mindenképpen tovább kell adni a fiatalabb generációnak. Sok helyről hívunk kórusokat, táncfellépőket, olyan színes és olyan szép, és hogy ezt így meg kell őriznünk mindenképpen, és azt gondoltuk, hogy ez egy csodálatos, hogy így a kint jó időben a tamási embereknek, meg aki idejön, azok láthassák meg így egy csokorba ezt a mi kis hagyományunkat, a ruháinkat, a dalainkat. Annyira jó, hogy Tamásiba ugye van nemzetiségi óvoda meg iskola, és akkor meghívjuk őket, és így a szülők is jönnek, és óhatatlanul bele látnak, vagy látják, hogy mi is a mi kultúránk, és ennek nagyon örülünk. És gondolkodtunk már, hogy mi lehetne az, amitől így egy kicsit motivációt adjunk a fiatalabb korosztálynak. Hát az, hogyha úgy iskolában elkezdik ezt, ugye nem van nemzetiségi oktatás, ott már hallanak róla, és ott táncolnak, akkor lehet, hogy abba a gyerekben marad valami. Az őszi és hangulatú fesztiválon családi, baráti társaságok, jó hangulatú beszélgetések mellett élvezték a sváb zenét, és próbálták előhívni azokat az emlékeket, ami a kultúrájukhoz tartozik. Rendezvényünk legfontosabb célja a hagyományápolás. A sváb hagyományokat szeretnénk feleleveníteni, és a fiatalabb generációnak ezeket továbbadni. Kisvárosunk Tamási nem egy kimondottan sváb település, így főként a környező falvak tánc és énekcsoportjait hívtuk meg, hogy mutassák be, amit ők tudnak. Különösen szeretnénk megszólítani az óvodásokat és az iskolásokat is, így a fellépők között már ők is szerepeltek, mert mindannyian nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a fiatalok, sőt a gyerekek is megismerjék a régebbi kultúráknak a szokásait, a hagyományait, most elsősorban a sváb kultúrát. Főként a sváb családok jelennek meg, ők készítik el a hagyományos ételt, a tungit is, ők foglalnak el itt asztaltársaságokat, de pontosan az óvodás és iskolás gyermekek révén megjelennek a családok, szülők, testvérek,
és nagy örömünkre szolgál, hogy ők is itt maradnak a rendezvényen, nem sietnek haza a szereplés után. A Tungit lassacskán mindenki megismeri a rendezvénynek köszönhetően, a sváb családok asztalán főként a téli időszakban jelenik meg ez az étel. Legfőképp disznóvágáskor szokták ezt az ételt elkészíteni, mint a nevéből is adódik, ez egy tunkolós sertéshúsból készült étel. Településenként változik, mind az elkészítés módja, sőt az étel elnevezése is. A mai nap folyamán készen otthonról hozták meg ezt az ételt, hiszen azért nagyon sokáig tartana ezt itt elkészíteni, és ehhez az alapanyagokat ide kihozni. Vannak olyan jelzők, amik többeknek eszükbe jutnak, ha erről a népcsoportról van szó. Svábnak a szorgalma az embereknek, a vidámsága, a zenével való kapcsolatuk, a mulatságok, a tisztaság, a rend. Ezek a svábokra jellemzőek általában. Kultúrának a továbbvitele, tehát a táncok, például a német táncok, ugye a vidámság, a polka, a cepedli, fiatalabb koromban ugye a pári tánccsoportnak voltam tagja, abban táncoltam szintén, és a nagybátyám volt ott a vezető, ő is Lehr János volt. És ennek a hagyománynak az újjáélesztése azt hiszem, hogy most újra beindult az utóbbi 10 évbe. És a kormány erre sokat áldoz, úgy érzem, tehát hogy segíti a különböző nemzetiségieknek a boldogulását, és az, hogy új épületbe költözzenek, rendezvényeket tudjanak tartani, és a fiatalságot próbálják bevonni ebbe a hagyományőrzésbe. Úgy érzem, hogy egyre népszerűbb lesz, úgy mondom, hogy tehát van nagyobb közönsége mindig, és az emberek jól érzik magukat, hallanak új zenét, új táncokat, mindig újabb csoportok jönnek, akik bemutatkoznak Tamásiba, úgyhogy szerintem érdemes ápolni ezt a hagyományt. A rendezvény idén is elérte kitűzött célját, a fiatalok bevonásával éltették a sváb hagyományokat a Tungi Fesztiválon Tamásiban. 2002-ben 25 fővel alakult meg Tamásiban a látássérültek esélyegyelőségért egyesülete, többek között azzal a célkitűzéssel, hogy tagjait tájékoztassa az őket érintő szociális és rehabilitációs lehetőségekről, jogaikról. Az évek múlásával a taglétszám mára 240-250 fő között mozog. A település egyik legaktívabb szervezeteként tartják őket számon. A legutóbbi összejövetelük alkalmával a jubileumi fennállásukat ünnepelték meg egy gálaest keretében. Tamásiban a látássérültek esélyegyenlőségért egyesület 2002-ben alakult, és még abban az évben megszerezte a közhasznú státuszt. Az idén ünnepelt kerekéfordulóra egy hangulatos összejövetellel készültek a tagság számára. Céljaink között szerepel a látássérültek társadalmi esélyegyenlőségének megteremtése, az egészséges életre nevelés, az életkörülményeik javítása, sportolási, művelődési lehetőségek biztosítása, oktatások, szakmai pódiumokon való megjelenés, és hát segítünk a fiatal diák tagjainknak iskolakezdési támogatással, és nyilván az idősebb, a rászoruló tagoknak segítünk a megélhetésben. Tavaly 246 fő volt a taglétszámunk, ez változik, 240-250 között mozog, szinte állandó jelleggel. Jellemzően az idősebb korosztály, de most már a fiatalok is megtaláltak bennünket, a fiatalabbak is megtaláltak bennünket, tehát az átlag életkor azért már egy kicsit javult. Az egyesület nem csak tamási tagokból áll, a kistérség településeiről is megkeresik a szervezetet. Nem ragaszkodunk ahhoz, hogy látássérült legyen, ugyanis az alapszabályunk azt mondja, hogy tagja lehet minden magyar állampolgár, és minden jogi személyiséggel rendelkező szervezet,
és a Magyarországon letelepedett külhoniak is tagjai lehetnek, akkor, hogyha elfogadják az alapszabályaink előírását, kötelezőnek érzik magukra nézve az alapszabály előírásait, és segítik az egyesület munkáját, valamint megfizetik az éves tagdíjat. Minden szerdán tartunk fogadóórát 2-től 4-ig, tehát 14-től 16 óráig. Rendezvényeink sűrűn vannak, tulajdonképpen klubfoglalkozásaink, aztán fórumaink, ismeretterjesztő fórumaink, vannak kiállításaink, voltak eddig. Most az utóbbi 2 évben azért a Covid vírussal kapcsolatban itt elég sok korlátozás volt, tehát ezek a rendezvények ritkultak, illetve volt, amit el is kellett halasztani. A jubileumi összejövetelük elé viszont semmiféle akadály nem gördült, így örömmel gyűltek össze a művelődési ház aulájában, hogy megemlékezzenek az elmúlt 2 évtizedről. Ezen alkalomból meghívtuk kedves tagjainkat, és hát nyilván a párjaik kísérik őket. Lesz egy kis megemlékezés a 20 év történéseiről, és egy műsor, és utána egy remélem jó hangulatú bár. Tulajdonképpen csak a szórakozásra appelláltunk ezen az estén. A Ziregi Laguna Mazsoret csoport fog nekünk egy előadást tartani, és Hauser Beáta fog megalapozza a hangulatot. Az ünnepélyes megnyitó alkalmával az érdekvédelemmel is foglalkozó szervezet 2 olyan tagjának adtak át emléklapot, akik alapítói a Tamási Látássérültek Esélyegyenlőségért Egyesületnek, valamint 2 személy a 20 éves tagságért kapott elismerő oklevelet. A Látássérültek Egyesülete a egyik legaktívabb tamási civil szervezet, aminek a legfontosabb szerepe nyilván az érdekvédelem, de bátran mondhatom, hogy az egyik legaktívabb tamási civil szervezetről van szó, hisz számos programot, kirándulást, túrát és egyéb más tevékenységet szerveznek szinte heti szinten. Tehát egy nagyon erős, nagy létszámú civil szervezetről van szó. Csak gratulálni tudunk ehhez a szép kerek évfordulóhoz, a 20 éves jubileumhoz. Azt gondolom, hogy egyik legfontosabb, hogy a tagság aktív legyen, és a vezetés is. Tehát ennek az egyesületnek a vezetése mindig a legaktívabbak közé tartozott a városban, a leginnovatívabbak közé, ha ezt a szót szabad használni. Ez elmúlt 20 évben végigjellemző volt, és a mostani elnök Kudari Rászlóné ezt a hagyományt viszi végig, és képviseli most is. A jó hangulatú jubileumi összejövetelen a megnyitót követően az Iregi Laguna Mazsoret csoport szórakoztatta a megjelent tagokat és hozzátartozóikat az éjszakába nyúló bált megelőzően. Tamásiban 6 fordulón keresztül bizonyíthattak azok az amatőr kerékpáros gyermekek, akik éltek a Tamási Bringasport által kiírt versenysorozat lehetőségével. A fiataloknak semmi egyébre, mint kerékpára, sisakra, és persze egy jó adag elhivatottságra volt szükségük. A 2 évtizedes múlttal rendelkező esemény alkalmával nem csak a fordulók helyezettjeit, de az összetettben legjobbak is díjazásban részesültek. Hogy ki bizonyult a Tamási Kupa 2022-es versenysorozat legjobbjának, rögtön kiderül. A Tamási Bringasport rendezvénynek a kerékpározás népszerűsítése, ifjú tehetségek felkutatása volt idén is a célja. A gyerekek 6 fordulón keresztül bizonyíthattak különböző terepviszonyok mellett. Az biztos, hogy szabad idejüket hasznosan töltötték, kint a szabad levegőn. A legutolsó forduló alkalmával is voltak vidéki versenyzők. Komlóra jöttünk, Facebookon már régóta olvasgatjuk, meg már többször is akartunk jönni, de hol az idő, hol az időbeosztásunk nem tette lehetővé, meg én ugye versenyeztem itt 1000 éve. Úgyhogy most a fiamat is elhoztam, hogy ő is versenyezzen itt egyet. Nem ragaszkodom a kerékpározáshoz, mert valamit csinálni a sportoljon, mert ugye ez nyilván lelket is, meg a testet is edzi, de hogy mit, az nekem teljesen minden. Most a bringázást nagyon élvezi,
amíg élvezi, addig hadd csinálja. Úgyhogy amit ő mondta, hogy menjünk oda, megyünk. Úgyhogy ma reggel lehetett választani, hogy retrovonatozunk, vagy bicikliverseny, és nem volt kérdés, hogy bicikliversenyre jöttünk. Azért, hogy van, tehát, hogy vannak dedikált gyerekversenyek, így, hogy most már apa vagyok, így ez nekem nagyon sokat jelent. A hely az meg gyönyörű. 20 évvel ezelőttről így felsérelnek emlékek, hogy itt versenyeztünk mi is ezen a hegyen, de hogy nem emlékeztem, hogy ilyen gyönyörű ez a hely, úgyhogy jövünk máskor is, ez biztos. Jó volt nagyon, és megelőztem mindenkit, és minden jó volt, és harmadik lettem. Második. Hát nem előztek mindenkit, egy valakit előztem. Megelőztem, és második lettem. A fiatal versenyzők nem mindig tudták pontosan hányadikok is lettek. Számukra a fontos az volt, hogy tekerhessenek és jól érezzék magukat a versenypályán. Ha pedig aztán a dobogóra is felállhattak, az még nagyobb mosolyt varázsolt az arcukra. A kupasorozatnak majd 2 évtizedes múltja van a városban. Hát a Tamási kupát most már 19. éve rendezzük meg a Tamási Kerékpáros Alapítványa közösen. Ez egy többfordulós gyermek tehetségkutató versenysorozat. Az idejében 6 fordulót rendeztünk meg, és igyekszünk minden fordulót más helyszínen, más körülmények között megrendezni. Tehát itt volt helyszínünk a velodróm, a parkerdő, lakótelep, voltak ügyességi pályák, tehát mindenféle körülmények között ki tudták próbálni magukat a gyerekek. És úgy látszik, hogy a résztvevőknek tetszett ez a változatosság. A 6 fordulón összesen több mint 50 résztvevőt tudtunk regisztrálni, tehát fordulónként ez a 30 fős létszám volt a jellemző általában. Összesen 6 korosztályban indulnak a gyerekek, a legkisebb résztvevők azok 2 évesek, és a legidősebbek pedig 14 évesek. Az idejében különösen nagy volt a népszerűsége, hiszen minden fordulón legalább 20-25 fő indult, és ez úgy gondolom, hogy nagyon jó eredmények számít. Elsősorban a kerékpározást szeretnénk népszerűsíteni, és úgy látom, hogy ez sikerül is, és a nagyobb korcsoportokban már azért jellemző, hogy igény van a gyerekek részéről arra, hogy egy kicsit magasabb szinten kipróbálják magukat, országos versenyen induljanak, részt vesznek az edzéseken, és igyekszünk őket felkészíteni arra, hogy az országos versenyeken is megállják a helyüket. Minden egyes fordulat külön-külön díjaztunk érmekkel, illetve az összetett pontszámítás alapján a különböző korcsoportok kaptak az első helyezett kupát, illetve ajándékokat, illetve abszolút összetett pontszámítás alapján az első 3 helyezett is kapott díjazást. Ajándékutalványt adtunk a gyerekeknek, amit sport célra tudnak felhasználni. A versenyek alkalmával mindig jó hangulat uralkodott az előzőleg kijelölt pálya mentén. A hozzátartozók hangosan bíztatták a gyerekeket, ezzel is igazi versenyhangulatot teremtve a fordulók alkalmával. A 2022-es év Tamási Kupa versenysorozatának abszolút győztesét meglepetésként érte, hogy idén ő szerezte meg a legtöbb pontot. Mert nagyon szeretek biciklizni, és hát az volt a baj, hogy már régóta nem volt edzés normálisan, de megpróbáltam mindent beleadni. Az első fordulón nem vettem részt, de mind a többinél első lettem. Egészséges, és nagyon szeretem ezt a sportot. A több fordulós Tamási Kupa jövő tavasztal is várja a kerékpársport iránt érdeklődőket. A továbbiakban pedig még maradunk a sportnál. Erős embereket biztathattak a fürgedi versenyre érkezők, ahol egy nemzetközi mezőny állt a nehezebbnél nehezebb sporteszközök mögé. A Lengyelországból, Szlovákiából, Horvátországból érkezett versenyzők mellett a magyar színeket többek között egy helyi sportoló képviselte, aki egy éve elhivatottan űzi ezt a sportot. A település polgármestere nagyobb látogatottságra számított, de a versenyzők itt sem maradtak biztatás nélkül. Fürged adott helyszínt a 9-szeres világbajnok, ifjabb Fekete László főszervezésében megrendezésre kerülő nemzetközi erős ember versenynek, amelynek előkészületi munkálataiból a település önkormányzata is kivette a részét. Mivel helyi vonatkozása is van helyi versenyzők, a Krivko Milán, aki fürgedi, és igazából úgy éreztem, hogyha erre van nekünk lehetőség, meg van kapacitásunk, és összen annyi szponzori támogatás, akkor mindenképpen rendezzük meg. Hát ha a fiatalok körébe a tiszta erős ember verseny népszerűségre lel. Gondolom, próbáljuk meg, és úgy néz ki, hogy hát talán volt értelme megszerveznünk. Anyagilag is támogattuk egyébként, meg eszközökkel, a helyszínt biztosítottuk, tehát ami kell az infrastruktúrához, az önkormányzat fővállalta.
de nem bántam meg igazából, hogy belevágtunk ebbe. A fürgedieknek is adott a lehetőség a mozgáshoz. Az önkormányzat egy pályázati forrásból létesített egy sportpályát, amelyet mindenki kedvére használhat. Van egy nagyon szép szabadidős sportpályánk, amit pár éve nyertünk, futókörrel és eszközökkel. Hát azért meg kell, hogy mondjam őszintén, hogy hát a fiatalok nem igen használják. Pontosabban kezdeti időben volt egyfajta lelkesedés, és utána ellaposodott, pedig hát a futásra kiválóan alkalmas a futókör, mert ilyen lábkinélő anyagból készült, és bízom benne, hogy azért kedvet kapnak hozzá a fiatalok a testmozgáshoz, mert nagyon nagy szükség lenne ehhez. Falunapkor már itt volt vendégként, és akkor már emelgethettek a gyerekek egy bizonyos kőgolyót, és ahhoz képest most azért látom, nagyon sok fiatal van itt, talán valaki be el tudtuk ültetni azt a fajta érzést, vagy vágyat, hogy akkor ő is megpróbál, és egy igazából egy nem szteroikkal teletömött emberek legyenek, hanem valóban normális emberi izom dolgot szedjenek magukra, és így versenyezzenek. De ha nem is versenyeznek, akkor legalább egyfajta egészséges életmódot tudjanak folytatni. A település életében ez az első alkalom, hogy ilyen nagyszabású sportrendezvénynek biztosítanak helyszínt. Biztosan azért is mondtam egyébként a köszöntőmben, hogy lehet, hogy a ruttáncos lányokat is kellett, hogy nagyobb legyen az érdeklődés, mert azért őszintén egy picit nekem egy kisebb fajta csalódásot, hogy kevesen jöttek el egy ilyen fajta nemzetközi erős ember versenyre. Én azt hittem, hogy hát az embereknek nagyobb lesz a kíváncsisága, és talán nagyobb népszerűségnek örvend ez a fajta sportág. A versenyzőknek öt számban kellett bizonyítani erejüket, elsőként egy betongolyót kellett időre átemelni egy fix magasságban lévő rúdon. Itt két különböző nehézségű golyó közül választhattak a sportemberek, akiknek ezt a nagy tömegű versenyeszközt megadott időn belül minél többször kellett átemelni. A helyi versenyző egy éve kötelezte el magát a sport mellett. Igazából minden kelléknek megvan a saját technikai fogása, amivel lehet ugye gyakorolni, szikla, golyó, traktorkerék, ennek különböző felkészülési módjai vannak. Hát ki mit választ, az edzőtermi az nem igazán felel meg ezeknek a feltételeknek, ugye. Hát megpróbáljuk minél nagyobb lendülettel. Én ezt igazából gyerekkorom óta szerettem volna csinálni, csak nem találtunk a Lacival egymásra, de most már lekapogom, hála Isten, egy éve együtt vagyunk. Megpróbálunk minél többet edzeni, idő hiányában nem mindig sikerül, de mondjuk a golyó nem is a kedvenc számom, majd a sziklával megpróbálok bizonyítani, reméljük, hogy sikerül. Igazából aki erre úgy érzi magát, hogy megpróbálná, mindenkinek ajánlom. Nekünk is van kisebb súlycsoportú versenytársaink, akik akár 65-70 kilóval is itt vannak, némelyik 90-93 kiló, ugye nekem 105 a versenysúlyom, de van 150-160 kilós több ilyen versenytársunk is. Igazából ez bárki kipróbálhatja. Milán nem csak a versenypályán bizonyított, az előkészületi munkákból is kivette a részét, itt tőle sokkal több koncentrációt igényelt a versenyszámok kivitelezése. Mert nagyon fáradt vagyok igazából, reggel óta próbálok itt segíteni, ugye én helybeli vagyok, hogy minden úgy menjen, mint a karikacsapás, de majd meglátjuk, hogy sikerülhet, amennyire lehet, igyekszek. A fürgedi versenyző negyedik helyen zárta a nemzetközi erős ember versenyt. Köszönöm figyelmüket, a jövő heti viszontlátásra!